A történet 1941-ben kezdődött, amikor Mig Pál megalkotott valami egészen különlegeset. Számítógépes tervezés és modern eszközök nélkül pusztán a zsenialitására hagyatkozva hozta létre a hattyút. Akkoriban két változatban is megépítette. Egy füles szárnyút a lejtőkre és egy V-szárnyú versenyváltozatot a síkvidéki repülésekhez. Bár az eredeti tervrajzok a háború viharaiban sajnos megsemmisültek, a modell emléke nem múlt el. 2006-ban baráti biztatásra Mig Pál emlékezetből rajzolta újra és építette meg ismét a hattyút. Hogy a modernkor igényeinek, a rádiótávirányításnak is megfeleljen, a fesztávolságot 2600 mm-re növelte, de minden másban, az arányokban és az anyaghasználatban hű maradt az 1941-es eredetihez. Ma, 83 évvel az első tervek után ez a forma még mindig lenyűgöző. Ezért döntöttünk úgy, hogy digitalizáljuk, és a mai modellezők számára is elérhetővé tesszük ezt az időtálló csodát. Az új építőkészlet már precíziós építőkerettel és választható karbon vagy fa törzszerkezettel készül, megőrizve az eredeti elrendezés harmóniáját. Kedves Palibá, köszönjük neked a jövő antik modelljét. A hattyú újra szárnyal. Sziasztok! Elkészült a hattyú 2600 mm-es segédmotoros antik vitorlázó, amelyet Pali bácsinak, Mig Pálnak köszönhetünk, aki megtervezte 1941-ben, mint ahogy a videó elején is láthattátok a fotókat róla. Így néz ki a modellünk, így fog kinézni. A kittet itt láthatjátok az asztalon, hogy milyen alkatrészekből állnak, és ilyen fadobozba fogjátok kapni, hogy ne sérüljenek szállítás során az alkatrészek. Amit fontos elmondanom még, hogy nem véletlenül fogtok különböző anyag vastagsággal, illetve keménységgel találkozni. A bordákat kemény balzából vágtam, annak ellenére is, hogy nehéz, mert a gép súlya bőven el fogja bírni, vagy fesztávja, illetve a hozzávetőleges súlya, viszont muszáj, hogy legyen szerkezeti tartása a modellünknek. Úgyhogy azért vannak különböző anyagok, illetve az erősítéseket, amit majd fogtok kapni, az nagyon kemény balzával van vágva, tehát azért is ég meg ennyire. Az van olyan tábla, ami 100 g-ot is kiteszi, de viszont ki van könnyítve. Úgyhogy nehezebb, mint a rétegelt lemez, de ez nem véletlenül van így. Köszönöm, hogy támogattatok az építés során, és Pali bácsinak sziasztok! Tehát elérkeztünk a hattyú építéséhez. Kikészítitek a lapokat, akkor láthatjátok, hogy ami rétegelt lemezből van vágva, ugye abból lesz többek között a törzs, ebből van a nyír rétegelt lemezből is alkatrész, azokat kell kikészíteni, úgyhogy kiszeditek belőle a felesleget, illetve ezek már ugye építő kerettel készültek, úgyhogy lesznek ilyen hosszú lábaik, és ezeket kell összegyűjtenünk, tehát nem a szárny alkatrészből csak az AB, ami nyír rétegeltből van, amit itt láttok, C jelölésű kis rétegeltet, 11A, illetve 12A alkatrészt, és akkor ezekből a lapokból ki kell szedni a törzsbordákat, illetve az összes olyan alkatrészt, ami a törzshöz tartozik. Tehát nagyon egyszerű lesz felismerni, mert ami hosszú alkatrész, az mind a szárnyhoz való, azt különítsük el, minden más pedig a törzshöz fog csatlakozni, mert ugye lesz egy ilyen építő sablonunk is, amivel a törzset fogjuk megépíteni. Ugye a régi verzióban nem volt semmilyen kis kiálló rész, itt pedig majd így fog kinézni majd a törzsablonon a repülő. Tehát a lényeg, hogy készítsük elő a törzs építéséhez az alkatrészeket, bontsuk szét. Első lépésnek előkészítjük ezeket az alkatrészeket, ezekkel fogunk most dolgozni, ez a törzs építéséhez szükséges, illetve 3x3-as fenyőlécet majd, ugye törzsbordák vannak előszedve, és a törzsbordákhoz tartozó, ez is a törzshöz tartozik, ez a fogadója ugye a profil a szárnynak, és ezek két részből vannak, ezeket kell összeragasztani, ezt összeragaszthatjuk teljesen, illetve ezt is. A 4-es 5-ösnél
Ugye mivel szétszedhető lesz, ezt a részt ne ragasztjátok oda, csak így végig a 5-östől végig ragasztva van, és akkor itt nem, mert itt el lesz vágva, mert leszedhető lesz az elem. Ugyanez vonatkozik erre is. Itt tulajdonképpen ezt a hordozót kell nyilván a másik oldalról összeragasztani, illetve az 5-östől végig ezt a részt így össze fogjuk ragasztani. Majd a 4-es 5-ös között lesz majd egy ilyen kis gravír, amikor össze van ragasztva, akkor azt érdemes már előre picit bevágni, de nem teljesen átvágni, mert könnyen eltörik. Ez az első feladat. Tehát összeragasztottuk, ahogy beszéltük, a törzs építését fogom bemutatni. Az elején összeragasztottuk ezt fixre. Ugye az a lényeg, hogy itt majd le tudjuk törni, illetve a felső részt, meg ezt a hátsó részt, és itt elől nem szabad összeragasztani, mert ugye ez szétszedhető lesz. Ezt készítjük elő. A törzs építő keretnek van ez a hátsó része, a DEF. Ezeket fontos, hogy ne ragasztjátok be, illetve lehet, hogy itt hátul majd be lehet, de nincs jelentősége, ez csak egy pozícionáló, ezt félre rakjuk. Majd ezeket az alkatrészeket előkészítjük A, B, C, ugye az összes törzsborda, illetve vannak ilyen, majd legvégén kell a törzshoz ezek a kis elemek, a AB borda, és nem a B vesz, hanem AB. Az a különbség, hogy a B, sima B-nél nincs ilyen nút. De nekünk az kell, ez a vastag, ami van egy kis nút. Tehát AB, van egy motortartónk, ugye azt is fel fogjuk tenni, mert tudjuk, hogy motoros lesz, 13-as, 11-12, ezek kellenek. És nagyon fontos, hogy abban a sorrendet csináljátok, hogy mutatom, különben nem fog passzolni. Tehát akkor az első lépésnek van 2 olyan bordánk, nyír rétegeltből, ugye ez a kemény, aminek van ilyen kis csonkja. Ez fontos, hogy ezt föl kell tenni legelőször a hordozóra, mégpedig azért, mert vannak ilyen kis pöckei, amit úgy kell belefeszegetni. Ez azért fontos, hogy egyáltalán ne tudjon mozogni, mert ez megadja az állásszöget, annak ellenére, hogy balanszvezérsíkkal fogjuk megépíteni, de ezt nem mindenki így fogja megépíteni, akkor fontos az állásszög, meg nem mindegy, hogy a törzs az most hány fokos szögbe fog siklani, úgyhogy 11-es így oldalt berakjuk, és ha megnézitek, nem tudom, jól látszik a kamerán? Így, és ide húzzátok. Hát így nem tud szétesni. Ugyanezt megcsináljuk a 12-essel. Tehát fölhúzzuk rá, így. Hoppá, kiesett. Na mindegy, szóval így felszenvedjük. Tehát sikerült föltenni mind a kettőt. Akkor fogom a B. Itt megnézzük, hogy hova esik. Majd figyelek arra, hogy úgy csináljam nektek, hogy fönt legyen a gravír. Tehát a B és az A befogadót felrakom. És akkor ide fogom beilleszteni az egész állványunkat. Azért nem ragasztom oda, mert a végén nekünk ezt föl kell tudni szedni, ugyanis le kell róla törni ezt az egészet. Úgyhogy most mindent beillesztek a helyére. Így. Tehát belenyomtam a helyére mindent, ugye ez szárazon van, amit érdemes, hogy ezt a lapot le lehet ragasztani, vagy lecsavarozni, amin építitek. Mert látod, most ebben van egy kis görbület, akkor az is számíthat. Utána egytől végig bele fogjuk tenni a bordákat, de fontos, hogy tegyünk ragasztót mindenhova. Tárazon próbáljátok föl. Én már ezt kipróbáltam, úgyhogy már nem szárazon fogom föltenni. Tehát szárazon legyen kipróbálva, hogy minden stimmel, leszeditek, és akkor lehet ragasztani. Fontos, hogy itt, látjátok, ezt nem ragasztunk ide semmit. Nincs ragasztás. Csak itt a 1-es, 2-estől fogva. A nútokat, hogyha van rá időtök, meg energiátok, akkor lehet. Ugye ne felejtsük el, hogy itt majd összeragasztóztuk, de
ott majd lesznek azért problémák, amikor szétszedjük, mert ennek ugye itt fog nyílni a gép, úgyhogy itt oldalra is tegyünk, itt meg egyáltalán ne tegyünk ragasztót, próbáljuk meg, hogy arra törekedjünk, itt meg már mindegy a 6-ostól fölfele. Jó? Egyes borda, és óvatosan, hogy nehogy összetörjön. Fontos, hogy a 4-es, 5-ös borda tök ugyanolyan, egy helyre megy, de nehogy összeragasszátok, mert itt lesz majd a szétszedhetőség megoldva. 4-es, és akkor mellé berakjuk az 5-öst is. Így. És végül a 9-10. A C, ami ide fog menni, azt a legvégén ráértek fölrakni. Ez ugye azt a célt szolgálja, hogy majd megvezeti a legvégén a törzset, ami bemegy, ide végig, ugye látjátok a nutot, hogy itt se legyen elrontva az állásszög, úgyhogy most még nem kell. A most következő rész, az pedig ez a hátsó, ami itt be kell tudnunk tolni. Csak hogy ha szorul, akkor le kell belőle csiszolni egy nagyon keveset, hogy könnyedén passzoljon oda bele. Megcsiszoltuk, most mutatom a különbséget, hogyha meg van csiszolva, akkor ennek ilyen könnyedén, ugye eleve az, hogy sima a felülete, az is számít, meg hogy jobban befér, lehet vastagabb az anyag. Ugye ez ide fog becsatlakozni így. Látni fogjátok a gravírnál, ugye nyilván most meg be kell ragasztózni. Tehát ennek ez a lényege. Az fontos, hogy itt mindenképpen legyen majd megcsiszolva, mert ebben fog ez a két anyag majd így fog találkozni. Amit ugye majd el fogunk vágni, mert ide fog kerülni a motortartó, de az antik szabályoknak megfelelően próbáltam úgy csinálni, hogy ne nagyon változtassak a tervrajzon. Úgyhogy itt tulajdonképpen egy gravír van, és csak majd oda kell tenni ezt. Ez lesz a motortartó. Az általunk kikísérletezett motor kétféle lesz hozzá ajánlva. Ahhoz a kereszthez ez pont megfelelő méret. Sőt, erős is az a motor hozzá. Következő lépésként szárazon próbáljátok be a tetejére való ezt a rétegelt lemezt, és akkor utána lehet ezt is beragasztani. Ne felejtsétek el, a 4-es, 5-ös, ott nálatok lesz gravír, nekem most lemaradt, de ha nektek is lemarad, akkor a felénél el kell vágni, vagy snitzerrel, vagy fűrésszel bevágjuk. Tehát ez most ilyen leszedhető formában van itt ez a része, és akkor így ragasztjuk föl, próbáljátok ki szárazon, én most ezt is beragasztom, meg ezt szárazon fölrakom, és akkor ragasszuk be. Tehát ezt beragasztóztuk, és akkor, hogy könnyebben tudjam illeszteni ezt a nagyobb részt, nyugodtan felhúzhatjuk rá a bordát. Ezt még csak azért, az A-t mondjuk, kezdjük az A-val, hogy könnyebb legyen dolgoznunk, így, hogy nem mozduljon el tulajdonképpen. Így. Jó? És akkor a 13-ast is föltesszük, hogy addig tudjon kötni a ragasztó. Ez egy ilyen mindig mozgó alkatrész. És akkor most pedig operációs munka következik, rá kell próbálni. A szárazon sikerült ráilleszteni mindent, ugye ezt a végén majd berakjuk, amit nem szabad összeragasztani, így felülről kell majd betolni, és leveszem, és lehet összeragasztani itt a végén is, jó? Itt is össze kell ragasztani.
ezt megfogatom csipesszel, hogy ne hulljon szét addig se. És akkor megyek tovább. Amit mondtam nektek, föl lehet rárakni ezt addig, hogy könnyebb legyen állítgatni. Így. És nagyon óvatosan, mert nagyon könnyen eltörik. Mindenhol illeszteni kell egy kicsit, és akkor egyszer csak bemegy minden a helyére, látjátok? Palibá, hogy ezt hogy tudtad megcsinálni annak idején, hogy nem volt számítógép, le a kalappal. És berakom mellé ezt a lemaradt részt. Hát nem egyszerű feladat, az biztos. Így. Ugye ezt nem szabad oda ragasztani, csak itt. És a biztonság kedvéért a schnitzert itt végig tolom rajta, mindjárt mutatom. Ugye az előző ragasztásnál, látjátok, most itt ketté van tutira szedve. Viszont nekem fognia kell valaminek, úgyhogy ezt ennek ellenére itt két elem ragaszkodjon egymáshoz. Ha ezzel megvagytok, akkor ugye ezt kötni fog szépen, akkor levesszük, és van két csonkunk, 12A meg 11A, amivel be van ragasztózva, 12A az idejön. Mielőtt felraknátok a 11A-t, fontos, hogy a C elemet mindkét oldalra tegyétek be, mert nem fog beférni. Tehát ezt toljátok így be. Így. Fontos, hogy a C nyilacska lefele álljon. Mindegy, hogy honnét rakjátok be, mármint, hogy melyik irányból, csak lefele álljon, az a lényeg. Betoljuk, aztán majd oldalról fog kapni ragasztót, és visszarakom a 11-at, majd oldalról adok ennek is ragasztót, így, és akkor visszatolom a C-t, tehát hogy ez így fog összeállni. Így. Jó? És acél, vagy hát ugye most acélról beszélünk, de lehet karbon is. De egyelőre próbáljuk meg föltenni az A bordánkat, ami pedig így fog csatlakozni. Tehát, mint látjátok, ez így fogja adni magát, és akkor ide a végén pedig a B elemünk fog jönni, aminek van egy ütközője. Tehát a ragasztásnál tudjátok használni ezt a kis acélt, hogy legyenek. Így. Jó. Így mindkét oldalon. Na. Ezt fogjuk felragasztani ide a végbordához. Így. Végül felraktuk ugye ezeket a B bordát is, és fogpiszkálóval mindenhol menjetek végig, hogy mindenhol kapjon ragasztót oldalt is lehetőség szerint. Illetve én be fogom dugni ide a kis chesztereket, mindenhol, hogyha ragasztó folyt, akkor ne legyen ez probléma. És meg kell várni, amíg megszárad, és utána fogunk ebben tovább foglalkozni. Jó? Tehát ezt a két alkatrészt itt megvágjuk, és leszedjük, mert ugye útban van a kis lécezésünknek. Leszettem a talapzatról, levettem a C-bordát, és akkor itt látszik-e? Itt bevágom mindkét oldalról, csak meghúzom, hogy biztos, hogy jól törjön el, illetve a másik oldalon is. Kiszedem, és óvatosan letörjük. Így. Majd megfaragjuk nyilván, hogy ott jól legyen, meg megcsiszoljuk. Ha be van vágva, akkor egy
fogó segítségével könnyen le lehet törni, és akkor a maradékokat meg lecsiszolni. Amint látjátok, levettem a talapzatról a kis dínónkat, amik útban vannak, az ugye le lett törve. A fenyőlécünket, a 3x3-as fenyőlécet, azt az összeset tegyétek bele mondjuk a kádba, egy kis fürdőre egy 10 percre, hogy megszívja magát vízzel, így hajlítható lesz. Berakjuk ugye a képen látható módon a helyükre, de majd fogok még egy képet csinálni erről, amikor mindegyik bent van, és akkor arról tudtok kopizni. Majd mindkét oldalra csipesszel fogom rögzíteni, majd megvárom, hogy megszáradjon, és utána fogom a helyére pozícionálni és beragasztani. Ennek az az oka, hogyha most vizesen tenném így be, és nem várnám meg, hogy megszáradjon, valahol össze fog menni, és nem fog hozzáérni. Tehát el is húzhatja az egész szerkezetet, viszont az ívek meg fognak maradni. Arra figyeljetek, hogy ezek a lécek ne idáig menjenek csak ameddig a törzs tart, hanem nyugodtan menjen tovább, vagy még ennél is tovább mehet, mert hogyha versenyzésre adjátok a fejeteket, és fa spic lesz berakva, akkor az a jó, hogyha minél hosszabban fogja a fa spicet, minél jobban elviszi a ráható erőket, leszálláskor, hogyha jobban oda nyomod, akkor ne az legyen, hogy elrecsen. Ugye a karbon nem fog, de a fa az sanszos, hogy nem biztos, hogy kibír egy ilyen nagyobb odaverést, és ahol a leggyengébb pontja van, ott fog eltörni. Tehát kezdjük el, vizes fürdő, és utána tegyük be a helyére a léceket a képen látható módon. Mint látjátok, csipeszekkel megfogadtam a léceket, a helyén fog megszáradni, körbeforgatom, itt is látjátok, hogy így jönnek a lécek, így. Meg fogom mutatni még miután megkötött, illetve itt elől csak így át kell hidalni, majd a legvégén oda csak be kell rakni egy sima lécet, így ez be lesz borítva. Miközben szárad a lécezés, meg ugye nincs beragasztva, itt látjátok, hogy van egy gravír itt úgymond a törzsnek a kilépő pontjánál, oda fog kerülni, lehet alakítgatni, törzs, oda fog kerülni a motortartó, picit lefele áll, az nem véletlen, tehát a motornak egy kicsit lefele kell állnia. Ezek a kis díszítő elemek, ezek ugye ilyen, majd megvágom, tehát ezek a díszítő elemek, ezek utána kerülnek majd kialakításra, amikor ezt fölraktuk. Tehát ugye most nem egy vitorlázó modellről fogunk beszélni, hanem egy motoros vitorlázóról. Tehát amikor ez benn van, akkor majd hozzá fogjuk igazítani ezt az alkatrészt. Tehát ezt most levesszük. Annyit kell erről tudni, hogy ez itt direkt így lett tervezve, nem tudom mi oknál fogva, hogy ez egy kicsit ferdén van benne. Tehát ezt így találta ki Palibá. Ez egy picit így húzottan van folyamatosan, és akkor majd úgy kell alakítani, hogy a léc az hozzáérjen, vagy kettőt egymás mellé szedni. Majd ezt meg fogom nagyítani, hogy tudjatok belőle faragni, tehát ki kell alakítani, hogy passzoljon hozzá. De most nekünk ezt itt le kell vágni. Tehát levágtam. Ugye a gravír mellett vágtam azért, hogy majd a lécet tudjam oda igazítani, hogy az is tartson, és majd most kiveszem a lécet, és levágom a többit, tehát ahol a gravír van, és akkor a lécem belenyúlik ebbe a kis tartóba, meg majd oldalt is fogja tartani ezt a kis motortartót. Hogy ez így fog összeállni, a felső léc belecsatlakozik itt a motorba, az alsó lécet, meg majd ahogy kiadja, ott el fogjuk vágni, és ez egy kicsit lejjebb fogja tartani, vagy fogni. És akkor ide fogjuk a motort fölfogatni. Elkészült a ragasztás, már beragasztottam a léceket, és itt láthatjátok, hogy mi merre megy. Közeli képen megmutatjuk, hogy csatlakozik így. Ide raktam föl ugye le van vágva, amit mutattam, és a léc bemegy ide. Hogyha itt rövidre vágjátok, mint én, akkor itt hozzátettem, megerősítettem egy kis fenyőléccel, meg ide is tettem fenyőlécet, de ezt mindenki szabadon választott, hogy oldja meg. Ugye lefele áll, ahogy a motornak lefele kell állnia. Még itt is, a tolómotornál.
És hát így állt össze. Most pedig a szárny építése következik. A szárny építése következik. Először készítsétek elő a főtartókat, és ezeket kell itt összeragasztani. Így. Várjátok meg, amíg megszárad. Fontos, hogy a ragasztásnál itt az éleket meg kell tisztítani teljesen, hogy összeragadjanak, illetve a csomagba fogtok találni ilyen kis áthidaló bordákat, vagy falapokat, hogy itt ne legyen gyenge pontja. Tehát ide beragasztjuk, és akkor egy csöpp pillanatragasztóval rögzítjük ezt, hoppá, hát ne ennyivel, kevesebbel, és itt a másodiknál is. Ugye ez kelleni fog az aktivátor, és így végig megyünk tovább. Amint látjátok, most föl lett ragasztva, így végig az egész szárnyon föl van ragasztva. És most lehet berakni a bordákat. Először szárazon, és akkor utána lehet beragasztani, hogy minden stimmele. Így előkészítitek a bordákat, megszámolva, hogy minden megvan, a D vessző és a D, az majdnem ugyanez a borda, csak ebbe a főtartó helye bele van vágva, nagyon hosszan, nem kötelező nyilván odáig használni, ha acélruddal használjátok, akkor ilyen 20 cm távolságban használtuk mi az első gépnél. De a bordák lábait, vagy végeit én minden harmadiknál, negyediknél szoktam leragasztani, de hogyha látom, hogy nem görbe és egyenesen fut a vonallal, akkor azért nem ragasztom le feltétlen, mondom csak minden harmadikat, negyediket, mert amikor a kilépőt oda teszem, akkor sokkal egyszerűbb, ha van egy kis eltérés, oda irányítani. Viszont a ragasztó, amikor ide lefolyik, akkor egy kis fogpiszkálóval érdemes behúzni mindent a helyére, és a lécek helyénél pedig lehúzni a ragasztót, hogy mire oda kerülünk, hogy a lécet föltegyünk, ne legyen egy ilyen ragasztó gübics, ami kinyomja a lécet. Jó, tehát oldalról is mehet a ragasztó. Ezt az idősebb korosztály nagyon jól fogja tudni, hogy így kell csinálni, illetve most bedugom ide a főtartót, hogy lehúzzam a ragasztót azokról a helyekről, ahova nem kell. Úgyhogy berakom ide is. Ahogyha letisztítottátok, akkor mehetünk tovább a ragasztással, és majd a legvégén természetesen, vagy akár most is lehet az oldalához is tenni ragasztót. Egy hasznos tanács, amit megengedtek, hogy ugye nem szabad a bordákat nagyon nyomni, mert el fog törni. A kitbe több D és D vessző borda lesz, hogyha valamit elrontatok, vagy törik, pont kiadja ott az anyag, úgyhogy ne csodálkozzatok, hogyha marad D, meg D vessző bordából több. Hogyha törtök, akkor legyen mihez nyúlni. És itt alá kell nyúlni a fésűnek, ahol nem megy le, ugye ki van faragva esetleg, és lenyomjátok, hogy színbe legyen. Ha elértetek ide a DD-hez, ahol két D betű van, akkor azt össze kell ragasztani. Jó? És akkor úgy rakjátok be a két bordát, és akkor úgy toljuk be a helyére. Jó? Ennyi. Szükség esetén meg kell faragni a helyét. És akkor idáig eljutottunk a végéig, akkor itt már rétegelt lemezekből fogjuk föltenni, ugyanígy föl fogjuk tenni, ahogy ebből. Mint látjátok, mindenhova az oldalához teszek egy csepp ragasztót, amit el fogok húzni, hogy ne maradjon sok fölösleg, mindenhova menjen a szélén. Ezt az idősebb korosztálynak nem kell mutatni, aki még nem csinált ilyet, annak mutatom. Plusz ugye ez függőlegesen föl van állítva, mégpedig azért, hogy ne folyjon a léc útjába a ragasztó. Jó?
és minden oldalon. Következő lépésként, ugye még köteragasztónk, ezt ne hagyjuk a végére. A lécet fogjuk berakni, a léceink 1 méteresek, és ugye arra kell figyelni, aki még nem csinált ilyet, hogy ahol van az összeeresztés, az legyen áthidalva, ugye, mondjuk így fölteszed, és ugye idáig ér el a lécem, akkor meg fogom toldani, és réjjel mindjárt majd azt meg fogom mutatni. Az a lényeg, hogy megtoldjuk itt, a léc, mert majd le kell belőle faragni, az L bordáig fog menni, de a végén faragni kell, mert már színben van, és ugye itt fogom megtoldani. A bordánál toldasz, és akkor és megmutatom, hogy rajzolok egyet, az öregeknek nem kell mutatni, vagy akik már csináltak ilyet. Így meg van toldva, és itt a bordánál fogunk. Tehát ezt levágom, és utána rámérem erre, elvágjuk, vagy snitzerrel, vagy fűrészlappal, és úgy fogjuk összetoldani. A következő lécet, ami ide jön, ugye ezt nem itt fogjuk toldani, mert akkor gyengítenénk. Ugye itt van a másik toldás, hanem mondjuk arrébb 15-20 centivel, hogy mindig fedésbe legyenek a toldások. Amit látjátok, elvágtam már a léceket, ugye itt így fog csatlakozni, és arrébb kihagytam egy 25 centit, itt vágtam el, és ugye a lényeg, hogy a bordánál legyen toldva, minél nagyobb szögben, annál jobb. És ami még fontos, hogyha megnézitek itt a K, ahogy megy le, illetve itt is a K-nál, vagy a H-nál és a K-nál, ott le kell majd faragni, és most mielőtt berakjátok, sokkal egyszerűbb, mint itt a helyén, berakjátok színbe, itt látjátok, hogy a H-nál színben van, az L-nél pedig kitüremkedik. Én itt föl szoktam jelölni, hogy körülbelül ennyit kell levágni belőle, innét, nem levágni, lefaragni, vagy akár lecsiszolni, illetve itt a K-nál szintén ugyanez a feladat, hogy látom, hogy az F-nél kezdődik, és itt végig, itt már alig fog maradni valami. Ezt megfaragjuk, és akkor úgy ragasztjuk be, és a legvégén természetesen majd lehet csiszolni. A ragasztást nem fogom fölvenni, de ugye egyértelmű, hogy az elejétől a végéig bekenjük ragasztóval, és akkor berakjuk a léceket. Óvatosan nyomkodjátok, hogy ne roppantsátok össze a bordát. Ha kell, akkor lehet tenni csipeszt. Egy kis trükköt szeretnék nektek elmondani, hogy ugye itt le kell faragni, és avval tudtok trükközni, hogy nem azt az oldalát faragjátok, ami fölül csiszolni kellene, hanem az alját, és ha van egy kis dilettáció vagy különbség, azt a ragasztó ki fogja tölteni, és nem kell utómunkát csinálnatok. Erre tök véletlenül jöttem rá, hogy mennyivel egyszerűbb. Mert ha így raknám ide, mert ugye most elrontottam, tehát mondjuk így, akkor itt hepehupás, és akkor csiszolgatni kell. Ugye nyilván a maximumot kihozzuk belőle, de így teljesen sima színben van, oda lehet ragasztani. Jó? Kész vagyunk a lécek beragasztásával, csipesszel megfogatom, ha szükséges. Jó, oldalról belenéztek, akkor látjátok, hogy felfekszik-e normálisan a léc. Most itt minden ok, amíg köt, addig felrakjuk a kilépőélt. Most láthatjátok a kilépőélnél, hogy miért kell megfaragni, és miért nem ragasztom mindenhol oda, mert ugye a fésükot fogják, és ezt ki tudom mozgatni. Azért, hogy be tudjam helyezni, pozícionálni a kilépőnek a helyére. Ugye ez is egy fésű. És akkor, ami még fontos, problémát szokott okozni, hogy ne akarjátok egyszerre föltolni, hanem mindig az elejétől kell kezdenünk, és akkor szépen beillesztjük. Mindezt azért szárazon, hogy lássuk, hogyha valahol faragni kell, vagy valami nem úgy adja ki. És akkor folyamatosan tolom fel a helyére. Látjátok így? Ezért nem érdemes mindenhol leragazgatni. Lehetnek referenciák, látod itt például vastagabb a borda, és az nem engedi, tehát akkor ott följelölöm, hogy ott majd picit ennél a bordánál vágni kell. Mindenhol szuper, illetve ennél. Oké.
Mint látjátok, most szárazon fölhúztam, jó lesz, úgyhogy bekenem ragasztóval is fölrakom. Ami még fontos lehet, hogyha közeli kamerállást tudunk mutatni, hogy itt a kilépő, hogy egy picit kijön, tehát úgy kell fölraknotok, majd fölhúzni, amikor oda lesz ragasztva, hogy itt színbe legyen. Ugye az adja meg azt a szöget, amire nekünk szükségünk van. Tehát ne lenyomjátok, és akkor itt van egy ilyen ütköző, hanem fölhúzom addig, hogy színbe legyen, és akkor az a tökéletes szöge a kilépő élünknek, és minimális csiszolásra lesz szükség. Utána pedig a szárnynak a kilépő élét fogjuk fölragasztani, ami szintén, tehát van a kilépő élünk, ugye ez fog ide kerülni, mindjárt megmutatom, ezt is ugye fölpróbáljuk, így. Itt is ugye a tetejével fusson. Ebből majd csiszolni kell nyilván, de van egy másik élünk, ami majd itt csatlakozik. Ezt is fölpróbáljuk. Nyilván ezt is ragasztjuk majd. És akkor ennél van az, hogy a tetejével legyen párhuzamos, vagy síkba, bocsánat, tetejével a kilépőknek. És ugye ez megy fölfelé, hogy szárnyal csavarás van, és ahol szükséges, ott majd ki kell lékelni, illetve majd a belépővel össze fogjuk hozni, csipeszelni. Most ragasszuk fel, és akkor addigra megköt majd a főtartó, és fölrakjuk a belépőt is. Tehát a kilépőjehez jutottunk, az fontos, hogy nagyon kevés ragasztót használjátok, minél kevesebb folyjon ki alulra, mert ugye nem a ragasztó mennyisége a lényeg, hanem hogy hol van, és megvan, lehetőség szerint kaparjátok meg itt a nútokat, megkapartam valamennyire, és akkor ugye ez fölmegy ide, így, ez egy sokkal vastagabb, mint látjátok, mert itt kell elcsiszolni, és így tudtam ki. Mindenhova beillesztem, így, és akkor arra figyelek, amit már mondtam többször, hogy a kilépők legyenek színbe. És most így hagyom egyelőre, hogy kössön. Kihúzom egy kis ragasztóval. Tehát kihúztam mindenhol ragasztóval, és most várunk, hogy megkössön, egy 10 percet, hogy meghúzzon a ragasztó, és most a BE jelű belépő élt fogjuk végig beragasztani, de előtte, mint ahogy már mondtam többször, szárazon fölpróbáljuk. A szárnyvég belépőjét fogjuk fölilleszteni. Nagyon fontos, hogy itt, meg itt legyen megcsiszolva, lekaparva, hogy utána ugye össze lehessen dolgozni. És itt is ki van szedve a korom. Az ne zavarjon meg, hogy itt van egy bevágás, ez az alsó lécnek a folytatása, tehát nem ennek kell csatlakoznia, hanem ennek így össze kell ragasztani. Hogyha ide fölteszitek, akkor az segít, vagy ide az a lényeg, hogy legyen összecsipeszálva, és akkor így kell megkötni, vagy alá teszünk valamit. Teljesen mindegy. A lényeg az, hogy itt ugye kövesse a tetejét, mert avval van elcsavarva. Így. Tehát ezt itt fölemeltem fölé, és így összehúzatom gombostűvel vagy csipesszel, és a végén majd össze fogjuk dolgozni. Ami hozzátok kerül, ott majd hagyok több balzát, hogy lehessen vele operálni. Összecsipeszeltük, megkötött, akkor majd utána foglalkozunk vele, ki fogom még pótolni, amennyire lehet. És félretesszük, és megvárjuk, amíg megköt. Megkötött a szárnyunk, és akkor most föl kell szednünk a sablóról. Ez egy türelmet és óvatosságot igénylő folyamat, éles snitzer legyen. Ugye lábaknál el kell választani a talajtól. A balzánál ugye ez könnyen megy, meg most nekem azért megy könnyen, mert nagyon kevés helyre ragasztottam, illetve megmutatod itt közelről, hogy itt vannak a fésűnek a kemény részei, az pedig innét
picit megvágva, meglökve, de nagyon óvatosan lehet elvágni. Csak nagyon óvatosan tényleg, és éles késsel. Na most nekem lejött egybe, szerencsém volt, de a másiknál azért nem ennyire egyszerű, illetve a papírról mondjuk könnyebb lesz felszedni, mint erről. Amit tudnotok kell, még nem vagyunk kész a szárnyal, mert kellenek bele a lécek. Le kell szedni ugye ezeket a kiálló füleket, letörni, levágni itt végig, belerakni a fenyőléceket, ugyanúgy, ahogy a tetején csináltuk, tehát áthidalással, és nyilván, hogy nem ott kell megtoldani az alján, ahol meg van toldva a tetején a léc, hanem a kettő között arrébb, hogy áthidalás legyen. Valamint, mivel nem tiltja a szabály, és nem csak olyanok építik meg, akik vagy versenyezni szeretnének esetleg vele, látni fogjátok, majd bele fogunk építeni Andrásokat, így végig, mert ugye a mai motorokhoz azért tekeredni fog a szárny. Meg hát próbáltuk már, és azért nagyon nagy óvatossággal kell gázt adni neki. Úgyhogy most ragasszuk be a fenyőlécet. Ebben a videóban az andrásolást szeretném nektek megmutatni. A kitben lesz belerakva egy ilyen, ami nem versenyzéshez való. Tehát azok, amik végig mennek így bordák, az nem felel meg az antikba, mert hozzáér a borításhoz. De ezek benten lesznek a kitben, mert nem mindenki versenyezni szeretne. Illetve lesznek ilyenek, amik ugye sokkal rövidebbek és keskenyebbek, tehát nem fog hozzáérni a fóliához, de valamilyen szinten erős, illetve ki lehet váltani fenyő léccel is, ha valaki úgy szeretné. Mint látjátok, itt úgy van megoldva, hogy mindegyikből kell faragni nyilván, pluszosak ezek az alkatrészek is, hogy a könnyítés végéhez csatlakozik. És akkor így nem kell félni attól, hogy nem felel meg a szabályzatnak, tehát nem fog hozzáérni a borításhoz.